Az érettségire már nyár óta gyakorlok, mert nyelvvizsgáztam is ebbe az évbe, és így azért gondoltam, hogy üssünk 2 legyet egy csapásra, hogy az érettség is meglegyen, és meglegyen a nyelvvizsgám is. Leginkább az órákon figyeltem oda, és készültem az osztályozásra többet, hogy az érettségre már kevesebb időt szálltam. Az angol nyelvvel csak a középfokú érettségi, a középszintű érettségi a tervem, nem nagyon tervezek más vizekre elvezni, úgyhogy nekem ez a célom csak. A feladatok annyira nem voltak nehezek, amire gyakoroltam, az nagyon jól ment, viszont amit nem azt mondom, hogy nem néztem át, az egy kicsit nehezebbnek tűnt. De meg vagyok elégedve, amit írtam, szóval szerintem jó lesz.